rendőrségen nem nyugtattak meg? Néha elragad egy pánik hullám, hogy a pasas szemmel tart, és hogy mindent tud rólam. Valami elmebeteg. Mi lenne, ha nálam laknál, amíg lecsillapodik? Az anyám is hívott. Én vagyok, nem az anyád. Ne kezd most ezt, Tom. Hozhatod anyádat is. Ne kezd ezt, Tom. Ne kezd ezt. Alexandra, én nem kezdek semmit. Jaj, Tom. Én csak veled akarok lenni. Velem vagy. Néha olyan távolinak tűnsz. De mindenáron magadhoz akarsz láncolni. Én csak segíteni szeretnék neked. A fél életemet kötöttségben éltem le. Hadd élvezzem a függetlenségemet. Értsd meg, nem akarom, hogy ez a helyzet függővé tegyen valakitől. Én nem azt akarom, hogy függ tőlem. Csak jót akarok. Én örülök a kapcsolatunknak. Én is. De többet akarok. A jóból is megárthatások. Azért megvárjálok munka után. Tom, én most, ez most nem megy ma este. Össze vagyok zavarodva. Ugyan, Eli, lazíts. Hadd simítsam el a lelked. Nincs mit elsimítani az én lelkemen. Csak még jobban megzavarsz. Hát egy vadállat vagyok én. Nem gondoltam volna. Rögtön jövök. Egyúttal fizetek is. Várnak a stúdióban. A vendéged vagyok? Persze. Halló? Janice. Igen? Kivel beszélek? Alexandra barátja vagyok. Ha nem is olyan közeli, mint te, de egyre közelébb. Ki beszél? Majd megjelentkezem. Várjon egy kicsit. Mit akar tőlem? Szóval egy brutális állat lennék. Lehet, hogy igazad van. Mit szólnál egy kis mókához? Tom! Képzeld el, Eli. Hagyd abba! A parkoló kellős. Ne! Mit ne. Szólsz? Gyere, csinálj! Ne! Megmelegítelek. Hagyj békét! Gyere! Ne! Ó, oh, Eli! Mi a... Csak vicceltem, Eli! Jaj, kedvesem, csak tréfáltam! Nyugodj meg, kedvesem! Csak bohózkodtam! Csak vicceltem! Miért hülyéskedsz? Jaj, Eli! Csak megpróbáltam eljátszani a brutális állatot. De azt tetted komoly? Nem tudom, mi van. Úgy megrémültem. Nem. Nem tudtam, miért csinálod. Megijesztettél. Egyedül szeretnék maradni, Tom. Jaj, kedvesem. Nem rád haragszom. Komolyan. És szeretném, ha nem értenél félre. Nem hagyhatom, hogy ez az alak elijesszen a saját otthonomból. Ahogy gondolod? Szeretlek. Majd hívjál. Ha eleged van a függetlenségből. Vagy ha társaságra vágysz.
Sipsa után hagyja meg a nevét és telefonszámát. Ellie, azt hittem otthon vagy. Egy anyagot akartam átküldeni. Itt vagyok. Nem tudtam fölvenni, ne haragudj, Viri. Szia, Ellie. Semmi baj. Akkor melegítsd be a gépedet, és átküldöm az anyagot. Rendben. Megkaptam, kösz, Vili. Viszlát holnap. Rendben. Szia. Hello, Alexandra. Úgysem menekülsz előlem. Tedd a kezed a billentyűzetre, hogy megérinthesselek. Hogy nincs itt önkocsia, gondolom elment. Engem is felhívott. És mit mondott? Semmit. Csak ez a szemlélet hülye szöveget. Most már téged is hívogat. A disznó. Mi az ördögöt akar még? Pontosan azt, amit meg is kap. Jól van. Akkor nem dőlök be neki. Ezért nem akartam, hogy Tom itt maradjon. Tudom. Én ismerlek téged. De miért nem engeded meg, hogy segítsenek neked? Nem szeretem, ha segítenek. Nem akarok hozzászokni. Nyugodj meg. Ide hívtam a lányokat. De miért? Az ég szerelmére. Nyugodj meg szépen, Eli. Segítünk neked. Itt vagyunk. Mindkettőnket felhívott. Hát akkor úgy tűnik, egy csapat lettünk. Ezt kihúzom, akármit is mondasz. Miért? Jó jelenet. Jó, de túl kemény. És mi nem kemény? A folytogatós jelenetek talán nem kemények? Ez gusztustalan. Ne mondd már. Tökéletesen a filmbe illik. Azt mondom fekete, te azt mondod fehér? Nem. Rosszul ítéled meg a dolgokat. Csupán nem értek egyet. Tegnap is éppen ez történt, Eli. Keresztül húztál egy tökéletes jelenetet. Nem akartam. Nem akartam. Nyilvánvalóan. Akkor benne lesz a jelenet, jó? Jó. Csak vesztettünk másfél órát. Na, ne szórakozz, Tommy. Te se. Tegnap még elmentem hozzád, hogy megnézzem, hogy vagy. Összeült a hímzőegylet. Meglátogattak a lányok. Vettem észre. Nem én hívtam őket, izgultak érte. Én is. Talán ki kellett volna dobnom őket. Dob ki engem. Ez nem igaz, nem hiszek a fülemnek. Nem szeretem, ha visszautasítasz. Nem szoktalak. Vagy csak ritkán. Ez nem igaz. A barátnőiddel osztod meg a gondjaidat. Én nem vagyok a vetélytársa. Őket a bizalmadba fogadod, tiszteled őket. Engem bezzeg nem sokra tartasz. Csak egy példa. Te sosem alszol én nálam. Én alszom mindig te nálad. Azért, mert... Azért, mert muszáj irányítanod, hogy csak te érvényesülj. A te vekkered. A telepedőd. A te beosztásod. Mert így kényelmesebb. Számodra, de számunkra.
Az lenne a kényelmes, ha együtt élnénk. Mit jelentene az Evi? Elkötelezettséget? Ezt már tegnap megbeszéltük, de nem értettél meg. Megértettelek. De nem értek egyet. Sziasztok, az új telefonszámod, és felszerelték az új telefonokat is. Milyen telefonokat? Én csak a számokat változtattam meg. A szürke készülékeket elvitték, és hoztak helyettük zöldeket. Biztos megelőlegezték karácsonyra. Ki cserélte ki őket? Egy fickó a telefontársaságtól. Nem. Eli! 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 Nyilván félreértés történt a telefonokkal. Nem! Bejutott a házamba. Azt csinál velem, amit akar. Játszad az ikényére, kedvére. Besétál a lakásomba, és kiseréli a telefonokat. Eli, nyugodj meg! Ha be is jutott, nem talált otthon, nem esett bántódásod. Belátom, hogy nagyon-nagyon rossz tréfát üsz veled, de nem veszélyes. Nem veszélyes? Úgy értem, fizikailag nem. Belefárad, ahogy a többi nőre is ráhunt. El fog tűnni. És csak egy rossz emlék marad utána. Kérlek, ne hajszold bele magad. Nem én hajszolom bele magam. Ő hajszol bele engem. Mert hagyod magad. Csak nem gondolod, hogy nem reagálok, ha valaki rám támad. Nem én tehetek róla. Igaz, de nézzük más szemszögből. Valami nem stimmel veled. Nem bennem van a hiba. Az ember beteg. Tudod, a barátaim pontosan megértik, miről van szó. Nekik nem kell megmagyaráznom. Mert ők is ugyanúgy reagálnak. Nem igaz. Másképp reagálunk. De ugyanúgy érzünk. Legfeljebb azért, hogy beletapossam a torkodba, te rohadék! Alexandra.
Mi történt? Betörtek? Nincs nyoma behatolásnak. Értem. Rendőrség! Rendőrség! Nem! Itt a Beverly Hills-i rendőrség. Nyissa ki az ajtót! Nem! Miért higgyem el, hogy maguk azok? Maradjon az autójánál, uram! Maradjanak ott, nem tudjuk, Mrs. Maynard barátja vagyok. Nem tudok semmit, maradjon nyugodtan, kérem. Ismétlen, megtámadta engem a tulajdonosát. Eli, Richard vagyok. Engedjen be. Kedvesem, én vagyok a Storm. Nincs semmi baj, nyisd ki az ajtót. Eli. Kérlek, Eli. Jól van, kicsi, nincs semmi baj. Ugye nincs itt, nincs itt, ugye nincs itt. Ugye nincs itt az az ember. Ugye nincs itt az az ember. Csak a hangja, ugye csak a hangja volt itt. Nem a helyszínről kapcsolta be a riasztást. A telefoncsere is csak vaklárma volt. Itt maradsz, és ha majd egy pár napig nem talál otthon, elunja a dolgot, és abba hagyja. A csomagjaid a szobádban vannak. Onnan értesítsd a családtagjaidat. De csak őket, oké? Okay? Köszönöm. Nincs mit. Jó étom. Jó. Viszlát. Ez nem lehet igaz. 3 megbeszélést is le kellett mondanom a múlt héten, sőt, 6 napja egyetlen próbafelvételt nem láttam. Pontosan erre való a stár. Nem igaz, én ezért kapom a fizetésemet. Hagyjuk, fölkísérlek a szobádba. Jó, semmi baj, minden rendben. Ide hallgass. Forgatás után visszajövök, és holnap együtt reggelizünk. Ha fölvennétek a jelenetet Susannel, ne hagyd, hogy az a kis ribanc dirigáljon neked, mert én esküszöm. Csönd legyen, halkabban. Jobb lenne, ha ezt rám bíznád. Hogy tudsz elviselni? Nem vagyok normális. Beléd szerettem. Örömmel mutatom be önöknek a bűbájos és tehetséges hölgyet, Miss Angelica Evans-t. Őszintén szólva nem hittem volna, hogy ennyire viszi. That feeling of your hand in mine, I miss that feeling that was so divine. There's no need to tell you that I need you so, no need to tell you. Fickónál megjelent, mikor a hotel ellenőrizte. Innen tudta, hol van.
A szomszéd szobában egy Kansas City idős házas pár lakik. A nyomomban van. Minden lépésemet figyeli. Eli, a fickó okos és leleményes, de nem mindenható. Ne becsülje túl a képességeit. Eli? Hol találtad? Az ajtó előtt. Ez is a tárcádban volt? A pasas itt járt. Sosem hagyja abba. Mindig sikerült elhitetnem, hogy nem félek. Se az iskolától, se a fiúktól, se a kolléganőimtől, se más nőktől. Sikertől, bukástól, házasságtól, válástól, a gyerekem elvesztésétől, az anyaságtól, a szegénységtől, a sírástól. Istenem, ez sosem múlik el. De igen, ez nem beképzelt félelem, hanem a valóság. Uralkodjon rajta. Csak kerüljön a kezem közé. Nem igaz, hogy nem lehet elkapni. Mindenkit el lehet kapni. A rendőrök nem így gondolják. Nem azt mondtam, hogy mindenkit elkapnak. Csak azt, hogy van rá esély. Jól van. A bal kezét tartsa így. Támasszon vele, érti? Igen. Maga nem cowboy. Ha készen van, két lövést adjon le fejre. Aztán még kettőt. Törzsre. Rendben. Mennyi volt? Nulla. Semmi. Megrándul a lövés pillanatában. És ezért megy félre a golyó. A céltábla emberi alakot mintáz. Célkörre más volna lőni. Ha nem tudna emberre rálőni, akkor semmi értelme az egésznek. Senki sem kényszeríti. Folytassuk. Azért is megtanulok lőni. Barbara, maga 2 éve otthagyta a rendőrséget. Miért avatkozik bele a mi dolgunkba? Én fogadtam fel, mint magánnyomozót. Vannak bizonyos jelek, amelyek összefüggést mutatnak egymással. 80 nappal ezelőtt Denverben 4 nő tárcáját lopták el, és tekintélyes összegeket hívtak le a bankszámlájukról, miközben egyfolytában zaklatták őket. 1 éve áprilisban Philadelphiában ugyanez történt, csak telefonon jelentkezett egy férfi hang. Aztán ott egy 3. eset. Mit akar ezzel mondani Richard? Mi is tudjuk, hogy nem ez az első esete. És mire megyünk vele? Voltak tanúk. Hangmintát vettünk. És mégsem sikerült senkinek még csak a közelébe se kerülni. Richard, mi talán segíthetünk magának. Ne szédítsen engem, Barbara. A rendőrség kevés ahhoz, hogy elkapja. Miért? Maga szerint mi kell hozzá? Egy komputer szakértő, aki majd nyomra vezeti, és elkapja anélkül, hogy felemelni a fenekét? Én tudom, mit beszélek, Richard. Ha senki sem áll az utamba és nem avatkozik bele, 2 héten belül el is felejthetjük. Te azt mondtad, nincs veszélyben az életem. De Eli, az eddigiekből nem valószínű, hogy veszélyben van. A rendőrség nem is ismeri el. Én érzem, hogy veszélyben vagyok. Rendben van, cselekedj, ahogy gondolod. Önálló polgár vagy. Én figyelmeztettelek, de egyebet nem tehetek. Nem is várom el. Talán mégis tehetünk valamit. Lehallgatjuk a telefonodat. 1 hétig megfigyelés alatt tartjuk, de aztán... Köszönöm.
Barbara, beszélnem kell magával. Várjon meg az autóban. Mégis hogy az ördögbe akarja elkapni ezt az embert? Begerjesztem, megőrjítem. Ha elirányítaná, ha újabb kihívásokkal állna elő, a pasas nyilván kombinálni kezdene, és előbb-utóbb hibázna. De az sem kizárt, hogy brutálisabbá válna. Számoltunk vele. Valamit tudnia kell, Barbara. Az egyik philadelphiai nő meghalt. Hogyan? Tűzvészben. Ma sem tudják, mi okozta. Akkor honnan tudja? Nem tudok semmit, de maga sem tud. Talán baleset volt, talán nem. Maga vállalja a kockázatot? Maga nem mondta el Ellie-nek, de miért nem? Gondoltam, átengedem magának. Nagyon izgatja az ügy, igaz? Magát nem. Annyira nem, hogy veszélybe sodorjam Ellie-t. Ne kábítson engem, Richard. Amit én tudok, azt Ellie is tudni fogja. Csak ne csináljon hülyeséget, Barbara. Nem fogok, nem vagyok én ostoba. Csak túl vakmerő. Na ne beszéljen nekem. Attól, hogy jó zsaru még nem kapja el a palit, ahhoz vakmerőnek kell lenni. Ne tartson hegyi beszédet. Én nem tréfálok. Nem a mi érdekünk, hogy elkapjuk a tagot, hanem Ellie-jé. Napról napra rosszabb állapotban van, és én nem vagyok hajlandó tétlenül nézni. Kár, hogy nem maradt nálunk, Barbara. Maga vérbeli zsaru. De így többet ér a munkám. Remélem. Úgy bejössz, lelőhettelek volna. Az én eszem ment el. Az én eszem ment el. És ezt te mondod? Nagyon jól tudod, mi a helyzet, elmondtam. És te csak úgy besétálsz a házamba, a tudtam nélkül. Adtál egy új kulcsot. Amikor még észnél voltál. Összeraktam a holmidat. El kell tűnődni, nem mielőtt még késő lenne. Napról napra megújulunk. Megújulunk, ha találkozunk a régi barátokkal. Megújulunk egy hatalmas nevetéstől, vagy egy új szerelemtől. Megújulunk az olvasástól, a sporttól, a pihenéstől, a tánctól, vagy a régen várt nyaralástól. Megújítjuk a külsőnket és a ruhatárunkat. Néha annyira kell a megújulás. Új szint viszünk az életünkbe. Kifestünk vagy kifestetünk, hogy velünk együtt a falak is megújuljanak. Héra, az újdonság varázsa. Megérkezett az új és egyetlen kvantum a Kalgonittól. A Kalgonit legjobb mosószere, legjobb powerbolja és legjobb géje egy kapszulában. Kvantum. A vízben oldódó burkolatnak köszönhetően nem kell kicsomagolni. A kvantum tisztítószere feloldja, a powerbol pedig eltünteti a szennyeződéseket. Végül a gél soha nem látott Kalgonit csillogást biztosít. Kvantum. Szemmel látható tisztítóerő és még több ragyogás. Kalgonit. A vezető mosogatógép gyártók ajánlásában. Minden perc számít. Az új Tirett Turbo egyszerűen nélkülözhetetlen. A leggyorsabb Tirett lefolyó tisztító. Dugulás elhárítás már 5 perctől. Új Tirett Turbo. Minden lefolyó legyen átfolyó.
Mosogatógépében a szennyeződések fokozatosan lerakódhatnak, így az veszíthet hatékonyságából. De itt a Kalgonit kettős hatású mosogatógép tisztító, ami eltávolítja a zsíros ételmaradékokat és a vízkövet. Ha mosogatógépe tisztább, edényei is tisztábbak lesznek. A vezető mosogatógép gyártók ajánlásával. A rendszeres borszívózás egyszerűen nem elég szőnyege frissen és tisztán tartására. Ezért használja a Venish kézi szőnyeg tisztító sampont a Venish különleges Oxy Action formulájának erejével, ami tartós tisztaságot nyújt három lépésben. Öntsön Venish sampont a vízbe és habosítsa fel. Majd mélyen dolgozza a szőnyegbe és hagyja megszáradni. Végül használja hagyományos borszívóját. Hatékony mély tisztítás, szemmel látható eredmény. Most már én is látom a különbséget. Venish, ragyogó tisztaságot a szőnyegeknek is. Használja három havonta. Válogatás. Foltkeresgélés. Dörzsölés.